Szép jó reggelt mindenkinek! Indulunk tovább Frederikshafenbe, ami a 850 kilométerre van Budapesttől, kb. 8,5 óra, ugye, hogyha nincsen dugó. A legközelebbi reptér az úgy néztem, hogy ugye van Stuttgart, München, meg Zürich. A Zürichi van a legközelebb, az 1 óra 40 perc, a Stuttgarti 2 óra 20 perc, a Müncheni körülbelül 2,5 óra, hogyha repülővel akartok menni. Ma meg fogjuk nézni Ludwigshafent is, és be fogjuk mutatni a szállást, hogy mi történik, és mennyibe kerül, meg hogy is néz ki igazából, mert megmondom őszintén, hogy elég olcsón kifogtuk a szállást ma estére, meg is lepődtem, hogy Németországban lehet ilyet is. Zsoltika kávézik. Azt tudni kell, hogy itt az autópálya mellett egy kis cappuccino, az olyan 4 euró, de hogyha elmész a mosdóba, akkor kapsz, itt például 1 euró Németországban, szerintem mindenhol a WC, de kapsz egy 1 eurós ilyen vouchert, hogy az hogy mondják magyarul? Tök mindegy. Kedvezmény, Elvileg lapot, és azt elvileg levonják. Kivéve úgy jársz, mint én, hogy a csóka takarító azt mondta, hogy menjek be nyugodtan, de elvette az 1 eurómat, de nem adott semmilyen vouchert utána, papírkát, és így a nő a pénztárnál, hát azt mondta, hát lehet nem működött a gép. Hát mondom, jó van. Thomas haverom pont egy ilyet épít. Hát beültünk ebédelni, tipikus német ebéd, sült kolbász, sült krumplival, majonézzel, meg mustára. Szóval, hogy nagyon finom. Hát mennyi? 7,50-be kerül egy adag sült krumpli és egy sült kolbász. Nagyon finom a krumpli. Ezt egyébként Road Grillwurstnek hívják, és azért helyi, gondolom, hát helyi, minden Németországban csak ezt lehet tenni egyébként is, de megnézzük, hogy milyen kis majonézzel. Nagyon finom. Tényleg jó. Egy észrevételt szeretnék nektek mondani. Nem szeretitek a halat, akkor ne ebből sült krumpliból kérjetek, mert nekem nagyon gyanús, hogy a halas olajba sütötték ki, és nagyon lehet rajta érezni. Úgy nem baj, mert finom. De ha allergiások vagytok, akkor biztos, hogy nem, mert itt nem nagyon cserélgetik az olajat, vagyis nem kis sütőbe sütigetik őket. Sziasztok! Itt vagyunk Ludwigshafenbe. Ludwigshafenben annyit kell tudni, hogy a Lake Constance, más néven a Bodensee tó lábánál fekszik el, viszonylag kevés lakosságú. Ez a régió amúgy meg arról is híres, hogy a boruk az nagyon finom. Tehát a bortermelésben ők ékeskednek, és két domináns szőlőfajtájuk van, az a Riesling, ami ugye a fehérbor, és a Pinot Noir, ami a vörös. Szóval borászok, gyertek és kóstoljátok meg, mert nagyon finom borjaik vannak,
Egy tipp, amit mi Angliában szoktunk csinálni, vagy tudom, a borászok majd ki fognak minket nyírni, hogy ilyet merünk mondani, de mi leszoktuk hűteni a Pinot Noirt is, mert úgy sokkal finomabb, mármint az angolok úgy jobban kedvelik. Próbáljátok ki. Na, mit találtál, cicám? Kicsi, mit találtál? Minikagylókat? Na. Ezt tudni kell, Luca imád kagylót gyűjteni, tehát ő neki ez ilyen... Ezek nem olyan szépek amúgy. Mutasd. Ilyen picit, én már nézd, milyen pici csira. Ilyen kagylós a partja. Észrevétel. Ugye itt Németországban voltunk 4 vagy 5 étterembe, kávézóban, és azt kell elmondjam nektek, hogy úgy láttam észre, hogy elég sokan Miserable Margaretit, szóval ne húzzátok fel rajta magatokat, hogy csak ilyenek. Mi is először gondolkoztunk, hogy ez most miért utál minket, vagy miért néz ránk ilyen csúnyán. Igazából nem, ők csak ilyenek. Egy kicsit ilyen balatonos feeling van, szintén szóval azt hiszem szokták is mondani, hogy ez a német Balaton. Mert ugyanúgy körbe lehet biciklizni, mint a Balaton. Itt van a vonatállomás, amit meg fogunk nézni pontosabban, de szerintem körbe megy a vonat is. Meg lehet ezt a város közelíteni vonattal is. Nem csak repülővel vagy kocsival. Ezután nem mutatjuk a hasunkat. Szóval itt Ludwigshafenben egyébként egy pár óra bőven elég körbe sétálni, ha csak nem akartok idejönni több napra relaxálni. Van egy-két hotel, meg egy-két apartman is kiadó, szóval Akkor menni akar. érdemes eljönni, de hogyha csak ilyen gyors túrát akartok, 2-3 óra bőven elég körbejárni. Valaki itt a központba álltok meg, nem láttam, hogy kívül meg lehet állni, mert nem olyan nagy település ez. Itt, ha jól láttam, 15 percenként 1 euró a parkolás. Még 2 órára vettünk, 9 euróért. Ezt elmondom, mert már kifizettük, ezt egyből kell fizetni. És 2 óra alatt meg tudtok ebédelni, megnézni a körbe ezt a kis településből van elég. Mint egy kisebb balatoni település képzeljetek el, kis központtal. Egy-két étteremmel, hotellal, de viszont van egy jachtklubjuk is. Egy pervers szoborra. Van pervers szobor? Ja, igen. Azt ugye nem tudjuk, hogy itt lehet-e strandolni, de szerintem biztos lehet itt valahol. Azt azért nem is tudjuk, mert most még csak április van, tavasszal vagyunk itt, tehát nem nagyon fürdőzgetnek az emberek még. De aztán ki tudja, lehet, hogy arrébb már látunk mindenféle úszókat, meg vízben ugrálókat, meg habzsolókat, meg fürdőzőket, meg játszókat, meg mókázókat, meg mindenféle embereket. Szóval azt vettük észre, hogy rengeteg a biciklis, aztán utána rájöttünk, hogy ezt a tavat körbe lehet biciklizni, csak úgy, pontosan ugyanúgy, mint a Balaton. Szóval biciklisek, hajrá! Jobban megnézitek, körbe lehet menni szépen, körbe lehet biciklizni. Végig több túraútvonal van a barna, piros és a kék. Indulunk tovább Frederikshafenbe, a Topart mellett fogunk végigmenni a kocsiba, körülbelül a 40 percre van, 35-40 kilométerre. Azt vettük észre, hogy itt gyakorlatilag a bicikliseknek ez nagyon jó kis
paradicsom, mert bicikli megőrző van, WC, úgy láttuk, hogy zuhanyzó is, tehát itt igazán meg tudtok állni, pihenni, és azt írják, hogy most nézem pont, hogy 24 órás a szolgálat. Találtuk a biciklis útvonalat, gyakorlatilag a tó mellett lehet végigmenni, meg a kocsik mellett. Quiz line, yeah. Just my mistake, I forgot. Booking.com is lovely. A torról még annyit lehet tudni, hogy 3 ország veszi körbe, Ausztria, Németország és Svájc. Gyertek, megmutatom, hogy mit lehet 65 euróért kapni. Baromi a fürdőszoba, gyönyörűen kicsempészve, nagyon tiszta, zuhanyzós, 1, 2, 3, 4 törölközőt kaptunk, meg egy kilépőt, nagy tükörrel. Nagyon szép. Mosdóval, 2 pohár, van hajszárító is, tissues. Gyertek tovább. Van itt egy szekrény, ahol van egy széf is. Széf az jó nagy. Bele lehet rakni mindenféle jót, amit nem akartok, hogy eltűnjön. Van egy akasztós szekrény, akkor a wellnesshez kaptunk ezt, azt sem tudom mi a neve. Köntös. Köntöst, meg 2 törölközőt. Van egy tévé, egy kisebb fotel, üvegasztal, minibár, ami beleértendő, ebben van egy sör, 2 víz, meg 2 üdítő, ez benne volt az árban. És képzeljétek el, hogy amikor fizeted a helyi adót, akkor adnak neked névre szólóan itt a helyi buszokra ingyen buszjegyeket. És ezen kívül még benne van a wellnessezés. Most már megmutatjuk az ágyat. Az ágy mellett van európai dugaj, lámpákkal mind a 2 oldal, még egy nagy tükör és a kilátás a kávézóra. 65 eurós árba, árfekvésbe, ennél jobbat Németországban nem hiszem, hogy valaha kaptok. Itt vagyunk Frederikshafenbe, a Bodensee-tó partján sétálunk. Többféle nemzetiségi emberek élnek itt, kb. 63 000 főt tudnak megszámolni. Amiről érdekes Frederikshafen, az a reptere, és hogy itt született a Zeppelin, ugye a léghajók. Oda megyünk most megnézni a léghajó múzeumot. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry,
come share my pillow, and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. Call me out if you think I'm never slipping. Maybe I can turn it around. Beszélgessünk egy kicsit a szociális életünkről. Nem arról akarunk beszélni. Szóval azt el kell mondjuk, hogy ebbe a Májár Hotelba a személyzet nagyon kedves. Tényleg, Ötcsillagos. 5 csillagos. Well done, guys. Tényleg nagyon jók, érdemes eljönni. 65 euróért, még egyszer elmondom, foglaljatok. Ja, és az érdekesség, azt mondták, hogy egész nyáron ugyanennyibe fog kerülni, mert én megkérdeztem, hogy följebb megy az ár nyára, de azt mondta a srác, hogy nem, ugye? Hogy, Nem most van náluk szezon, hanem télen. hogy ez biztos hülyeség, de szerintem félreértett valami. És még valami. A tó mellett van szebb város is, like Constance, az mert ott van hogy hívják az a rész, amikor a régi házak vannak? Ez benne lehet, hát most mi? Óváros része, meg minden. Tényleg nagyon szép az a város, de hogyha azt nézed árarányba, ez is egy nagyon szép város. Jó, nincsen sok látnivaló benne, De én néztem, de át lehet innen menni. néztem a hotel árakat Konstanzba, és körülbelül mondjuk a háromszorosa volt, ezt hozzá kell tenni. Ja. Mert 150 és 180 között volt egy éjszaka. Reggeli nélkül. Érdemes több napra jönni, és akkor át lehet menni oda. A pihenésre vágyoknak, mert amúgy sok mindent nem tudsz itt csinálni. Azon kívül, hogy pihensz, fürdesz, vitorlázol, vízibiciklizel. Éttermek tömkelege van itt a parton. Elmegyünk és iszunk egy cappuccinót, Luca meg szerintem egy húgot. Aztán lemegyünk a Zeppelin múzeumhoz, utána meg elmegyünk wellnessezni, ha már ingyen volt. Nem ingyen volt, mert benne van az árban. Az ugyanaz, mint ingyen lett volna. Ja. 65 euróért ingyen volt. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. Call me out if you think I'm never slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. Now right here is Megérkeztünk a Zeppelin múzeumhoz, természetesen már mindjárt bezárt, vagy már be is zárt. Ja, 1 perce bezárt. Megmondom a nyitvatartást, hogy tudjátok ti is. Nem, fél óra múlva. Hát azt írja 16:30, látod? Tehát teljesen 5 mindegy. órakor. Jó van. Tehát 9-től 5-ig van nyitva, hogyha érdekel titeket. Most erről mi lemaradtunk. Azért belógtunk, hát ha látunk valamit. Kérdezd meg az árat. $14.50 a jegy, de olyan, hogy erre egy 3 óra kell erre a mozomra. De hogy kimehetsz és visszajöhetsz, de hogyha kedved van, kimehetsz ebédelni és visszajöhetsz a jegyet. És ez mindez? Megszakíthatod. Mindez 14,50 per fő. 14.50 euró. Per fő. Majd aláírjuk, hogy mennyi Per fő. forint. Per fő, igen. Jó.
Nagyon jó, 10-től 5-ig van most. Azt akartam még elmondani, hogy a hölgyben nagyon kedves volt, fél óra múlva zárnak, mi nem értünk ide időbe, de nagyon kedvesen elmondta, hogy ehhez kell 2-3 óra, meg adott nekünk információkat. Nagyon kedvesek itt az emberek. Na menjünk, ígyunk valamit. Ugye, most már jó lenne egy kávé. Aztán már menjünk, lubickoljunk egyet. Szóval itt vagyunk a Bodenzi-tó mellett, más néven Lake Constance. Ez Közép-Európa harmadik legnagyobb tava, ugye a Balaton és a Genfi-tó után. Kb. 63 km hosszú, és biciklivel 260 km-t lehet menni, hogyha körbe akarjátok menni, de alapjáraton csak 220 km kör. Haligali, na most megyünk, és megnézzük a wellness részleget. Na, vissza is értünk, körülbelül 5 percet töltöttünk ott, mert ugyanis a recepciós azt mondta, hogy a wellness az ingyenes, benne van az árba. Hát mi megörültünk. Hát ugye a magyar wellness és a német wellness között 2 nagy különbség van. A német wellnesshez nem tartozik jacuzzi, se úszoda, csak a sauna. Így hát nem valami jó. De viszont 2 öreg ember pesztelenül üldögél a váróban, szóval az is jó. Készüljetek föl erre, hogy Németországban, a szaunában szeretnek az emberek mesztelenül üldögélni. A fiataloknak üzenem, nem a jó csajok. Sziasztok! Sziasztok! Indulunk Veronába, 496 km-t fog megtenni, 5,5 óra, és majd onnan jelentkezünk. Ciao. Szép jó reggelt mindenkinek! Indulunk tovább. Ludwigshafenről arról hír... Jó? Akkor a wellnesshez kaptunk ezt, azt sem tudom mi a neve. Köntös. Köntöst.